Tom. És Jerry. Metal Ozzy. Magyar hangok. Batta Zoltán, Vörös Péter. szinkron a Batta stúdióban készült. Magyar szöveg közös megegyezés alapján. Hangmérnök Vörös Péter. Pesten Telegram. Hé, baszki, ez angolul van. Valami gitár, tévé, stop. A faszom se tudja elolvasni. Ez meg ki a fasz? Szavasz, öcsém, jöttem koncertre, mindjárt kezdem is a próbálást. I push my fingers into my... Egy kis hazait is. Kevés a luxus, szorít a kényelem. Hiába kezdve nyugalmat nem találsz. De a halálról innen se túl az életen. Nem, ami kint, az már bent. Ami bent, az van lent. Ahogy él, annyit él, ott van a válasz a szeretben. Ami kint, az már bent. Ami bent, az van lent. Ahogy él, annyit él. Hát mit szólsz? Nincs egy húrod köcsömbe? Né, annak a fasznak van egy. Mi a fasz csinál? Ez pont optimális. Hozd meg! Köszöreg, ez jobb, mint a lámafarokszőr. Anyád! Megmentelek! Azóta, gyernek fúrnak az évek, és még mielőtt véget érnek, ha elszakadna, a gitárom nem hajtottuk egy másik úr. Török az őket. Oly sokáig voltunk bent, nem is tudjuk milyen. Gyere, cica, cic, gyere, nem van tovább, cic. Ne húzogasd a farkam, már összekellek. Úgy lapulsz is mi. Na megállj csak, előlem úgysem menekülhetsz. Mindjárt elkap a részfaszú bagó. Hiába baszod rám azt a narancsárga gecit, úgyis kiszabadulok, mert én vagyok Houdini, és nem állíthat meg senki. Az ajtó teteje helyett meg inkább az alját kellett volna becsuknod, te balfasz. A felmosóval se érsz semmit, te gyökér, mert úgyis kimászok belőle, és utolérlek, főleg, ha az ablakpárkányra támasztod a nyelét. Pakurász! Hiába futsz előlem, és sétálva is utolérlek, mert távgyalogló voltam az athéni olimpián. Á, itt vagy te köcsög. A kurva anyád. Ide figyelj, te köcsög, nem tudtad, hogy ez a sisak úgy működik, mint egy szemetes vödör? Azt a balfaszt, nem tudja, hogy a sikerért áldozatokat kell hozni. Na gyere ki, öcskös, játsszok még egy utolsót.
Ez egész így. Vállam akarsz kikezdeni, te köcsög? Nem látod, hogy simán elbírom egyedül ezt a kibaszott nagy boltát? Megadom magam. Itt van. No, azért. Na csak, kisköcsög, én elhúztam a velemet. Ne felejtsd el megkukkolni a közszolgálati televízióban a műsort, de ne a privát Goldon. Na végre! Lagi Két Gentemonók, a legújabb világsztár, a kétúros gitárójátszó Neonáci. Everybody in the sky, come on, motherfucker, everybody in the sky.